Még a taxis is röhög. Honnan csinálják, közvetlenül csinálja a fotót, filmet. Ha látod? Ez nagyon király. Ez itt kurva nagy. Igen. És tiszta a víz? Aha, és nagyon nagy ez a manta. Nagy? Itt vagyunk a Sanur Beach-i indulóhelyen. Éttermek, kávézók. És ott van kint a hajócskánk, amivel mentünk. Most hozzák ki a cuccét. Úra sokan dolgoznak rajta, legalább minimum 10 indonéz dolgozik a dolgainkkal. Cuccot hoz, merülést vezet, hajót vezet, tekem tudom csinál, csomó minden. Ezzel az autóval jöttünk, és innen merültünk ezekkel a hajókkal. Két egész szép kis merülés volt. Sekély, tele korolókkal, különböző halakkal, még szápát is láttunk. Kellemes 30 fokos víz. Nagyon komoly az. Feszülten nézi mindenki, és alig várjuk, hogy abba adják. Nyúkál, kabá, vagy a pólódba. Na, én a másik. Azt mondja, ezt fog meg, ez nem hiszem el, azt mondja, ez sárga. Bazd meg. Nem, csak kurkászni De akar. ne kurkászom, bazd meg. Ne harapja. Bazd. Megharapod. Megharapod? Megharapod. Ne haraptam, keserű, persze. Itt pörkölik a kávét. Innen startol a dolg. Aztán itt gondolom kiválogatják. Lehet enni. Kicsit kemény. Itt pedig gondolom ledarály, vagy megszűrik. Luwak, we call animal that one. Just copy that. This is from animal. Yeah, from animal. Yeah. Na ez amit, Luwak. amit megeszik az a nem tudom milyen nevű állat. They selected the big one. Kikakíja, Big, you know. és utána ebből lesz a nagyon finom ízű kávé, amit aranyáron adnak el gyakorlatilag. They selected. Attila ajánlata az volt, hogy ő is kikakíja aranyáron. Ugyanez. Aranyáron én is megeszem és kiszarom. És csak a felét kéred. Csak a felét kérem. Hát én tényleg... Na, semmi, de 6 év alatt sem másztam volna. És a kedvünkért felmászik az ember, és leszedi a kakaóbabot. Elképesztő kedvesek. Hát ezt rázhattam volna egy darabig, ahogy elnézem. Thank you. Na, saját kakaóbabod van. Correct. De most meg kell lenned. De kár, hogy nem tudjuk elvinni No, ezt. you cut off. Yeah, okay. At home.